Ott van a 400 kW. Ez az. Nem csak papíron írják, nem csak papíron ígéri, a valóságban is tudja. 999.9 1000. Ott van az 1000 kilométer. Sziasztok! Végre itthon, rendes körülmények között kipróbálható az új iX3-as Neue Klasse BMW, és a 8-10 éves Total Car, Top Gear, Autobild néző, olvasó énem most valószínűleg mosolyog, mert az elsők közt tudom kipróbálni azt az autót, ami 2025-ben talán a legnagyobb érdeklődést váltotta ki az újonnan megjelenő autók közül. Európai autóipart tekintve biztos, hogy az egyik legfontosabb autóról van szó, szerintem globális szempontból sem elhanyagolható, és hát természetesen Magyarországról, a magyar gazdaság szempontjából sem egy irreleváns autóról van szó. Azt hiszem, a nyugati médiában 2025-ben nem hiszem, hogy volt nagyobb érdeklődést kiváltó autó, és valóban egyébként egy nemzetközi menetpróbája már 25 év végén volt is ennek az autónak, de most itt van nálam egy hetet, egy rendes tesztperióduson az autó, és ezt szeretném is kihasználni, elsősorban mérésekkel. Ebben az anyagban nem a formáról szeretnék beszélni, nem a kijelzőkről szeretnék beszélni, bár azért ott muszáj néhány szót ejteni, vannak jópofa elemek. Elsősorban mérni szeretnék, leginkább egy 1000 kilométeres teszten keresztül fogok 1000 kilométert egyben autózni időre az iX3-as BMW-vel, az első Neue Klasse BMW-vel. Egyébként, amikor ezt az anyagot nézitek, akkor valószínűleg éppen Münchenbe tartok, vagy már lehet, hogy ott is vagyok, az új i3-as, a Neue Klasse Sedan BMW bemutatóján, de majd természetesen egy következő videóban beszámolok arról az autóról is. Itt viszont azért mindenképpen elmondanám az alapinformációkat az iX3-ról. Ugye egy teljesen új platformra készül az autó, a BMW az előző években épített marketing stratégiájában nem is győzte ezt kommunikálni, hogy ez egy teljesen új autó, semmi köze nincsen az előző BMW-khez, se elektromos, se belső égésű BMW-khez, ez valószínűleg így is van, külső elemeket, belső elemeket nézve biztos, de alatta a technika is teljesen új, egyébként egészen kiválóan építette ezt a történetet a BMW, ezt mindenképpen marketing szempontból legalábbis oda kell írni. Már mielőtt megjelent az autó, már akkor is egy elég nagy hype volt körülötte, amikor a számokat lehetett olvasni először, akkor tulajdonképpen egy őrület keletkezett az autó körül. Nem hiszem, hogy indokolatlanul, ezt nem így mondom, de egy olyan környezetben tudta ezt a történetet megépíteni a BMW, amikor egyébként itt Európában az elektromos autókkal kapcsolatban azért van egy ilyen kicsit vegyes szájíz most a közvéleményben, úgy tűnik kívülről, hogy akár az autógyártók szempontjából is, ezt azért én kevésbé gondolom valósnak, de a közvélemény szerint mindenképpen is ebben a környezetben tudott egy olyan történetet csinálni, építeni a BMW, ahol nem ezekről a témákról van szó, hanem arról, hogy mennyire jó a technika, mennyire friss a technika, ezt mindenképpen ügyesen csinálták. A nyers számok pedig valóban meggyőzőek, nettó 108,7 kWh-s akkumulátorcsomag kerül az autóba, ez a kihasználható kapacitás, ekkora méretű járművekben ilyen korábban nem volt elérhető. Néhány milliméter különbség van az iX3 és mondjuk a Tesla Model Y között. A Model Y ebben a kategóriában egészen messze a legnépszerűbb autó, ugye a villany SUV-k között bőven, egészen bőven a legnagyobb darabszámot hozta az előző években a Model Y, így ahhoz papíron lehet, hogy nincs értelme annyira hasonlítani, és lehet, hogy a vásárlói körben nincs is akkora átfedés, de valójában tulajdonképpen egy kategóriának tekinthető a két autó. A Model Y-ban most a legnagyobb elérhető akkumulátor bruttó 84 kWh, az nem is a kihasználható kapacitás, az 80 alatt van, itt a bruttó érték 110 kWh felett van, szóval bőven több mint 20 kWh-val nagyobb a kapacitás, ez egy óriási különbség, ilyen szempontból érthető is az érdeklődés az autóval kapcsolatban. Beletettek egy akkora aksit, amit korábban még senki ebben a méret kategóriában csak összkerekes formában árulják egyelőre. Lesz majd kisebb aksis kivitel és hátsókerekes kivitel is. Szerintem az optimum az valahol ott lehet majd, akár egyébként még a kisebb akkumulátorral is. Én azt is el tudom képzelni, de a hátsókerék kapcsán biztosan. És hát ami az igazán izgalmas, hogy az i3-ba, a Sedanba is ezt a nagy akkumulátort beleteszik. Ez most már egy megerősített információ. Gondolom ott is majd az összkerekes változat nyit, de hát egy nagy aksis, hátsókerekes i3-as Sedan
az egészen elképesztő hatótávolságot fog tudni, ez teljesen biztos, mert a VLTP érték már itt is szinte szürreálisan jó, 805 km ebben a kategóriában, ez korábban nem volt elérhető, ez persze azért a legjobb konfigurációra igaz az iX3-nál, hogyha nagyobb felnit választ az ember, akkor ott ez már mindenképpen kevesebb, de ez a 800 km, ez hatalmas, és hogyha mellé tesszük a konkurensek számait, ez úgy válik igazán izgalmassá. Ott van mondjuk a Mercedes, a CLA-val, az elektromos CLA-val, ami szerintem egy fantasztikus autó, nekem nagyon-nagyon tetszett, 85 kWh az akkumulátorcsomag, 792 km a VLTP hatótávolság a legjobb konfigurációban, tehát majdnem annyi a 85 kWh akkumulátorcsomaggal, mint itt a 108 kWh akkumulátorcsomaggal az iX3-nál, de nyilván az egy szedán, nem lehet összehasonlítani a kettőt. Ott van a Mercedesnél például a GLB, a szintén Magyarországon készülő GLB, Debrecenben egy iX3, Kecskeméten egy GLB készül, és ott a legjobb konfigurációban 650 km alatt van a VLTP hatótávolsága a GLB-nek, ami egyébként nem az iX3 konkurense, valójában az majd a GLC lesz, bár a GLB igazából méretben majdnem, hogy közelebb van az iX3-hoz, de a GLB-nek 650 km alatt van a legjobb VLTP hatótávolsága, majdnem 150 km a különbség a CLA-hoz képest, hogyha ebből indulunk ki, és így kezdjük el nézni mondjuk az i3-nak a majd jövendőbeli számait, akkor lesz ez szerintem egy nagyon-nagyon izgalmas történet, mert szinte biztos vagyok benne, hogy az 1000-eshez közel lesz, az 1000 km VLTP-hez egészen közel lesz majd az i3. A konkrét autón 20 colos felnik vannak. Ez nem az alapfelni, nem az legjobb aero felni, hogyha minden igaz, de hát nem is a 21 vagy 22 colos opció, amik mondjuk hatótávban biztos, hogy többet rontanának. Ez nem a legjobb konfiguráció, de egy teljesen észszerű választás, és téligumik vannak az autón, ez biztos, hogy a hatótávon azért rontani fog. És sajnos kiúszó kilincsek vannak, és amikor megközelíti az ember az autót, ezt nem adja ki az iX3, és ezt nem is értem, hogy miért csinálják. Először meg kell nyomni, és akkor adja ki a kilincset, de most itt van nálam egyébként a rendes fizikai kulcsa az autónak, viszont egyéb módon is be lehetne szállni, hogyha ezt engedte volna az autó, de ezt nem tudtam sajnos megcsinálni. Beszállok és erről is mesélek. Szóval az iX3 az is elérhető már a digitális kulcs, ahol a telefon tud kulcsként működni, ráadásul tulajdonképpen ezt az első számú opcióként is említik, annak ellenére, hogy hagyományos fizikai kulcs is jár az autóhoz, nem úgy, mint például a Teslánál, vagy az új Volvóknál, ahol csak egy kártyát adnak alapáron, az első számú kulcs pedig a telefon. Korábban én rettegtem a telefonos kulcsoktól, de egy év Tesla használat után imádom, és ezt kipróbáltam volna itt is a BMW-nél, de nem olyan egyszerű hozzáadni új telefont, mint például a Teslánál. Itt szükség van egy külön kártyára a telefon regisztrálásához, egy RFID kártyára gondolom. Kár, mert kipróbáltam volna, persze ez egy tesztelői probléma, az új iX3 tulajdonosainak ezt nyilván adni fogják. Egyébként ezt nem csak telefonra lehet beállítani, hanem órára. Én azt is kedvelem, és most látjátok is, hogy van rajtam egy okos óra, amit általában egyébként nem szokott így lenni. Ez nem is a sajátom, hanem tesztelésre van nálam a Rejoy-tól. Ez egy Apple Watch Ultra 2. Ez az epizód az ő támogatásukkal készült, hogy ők felújított készülékekkel foglalkoznak. Elsősorban nekem is az volt meg, hogy a Rejoy alapvetően okos telefonokkal foglalkozik, de ez így nem teljesen fedi a valóságot, mert okos órák is vannak a kínálatukban, de laptopok, tabletek és konzolok is, akár a teljesen elérhető árkategóriától a teljesen új modellekig is, tehát iPhone 17-es széria generáció is ott van a kínálatukban, és egy iPhone 16-ot küldtek még tesztelésre így az órához, egy tök jó színű, egyébként a saját kategorizálásuk szerint újszerű, és valójában tényleg kifejezetten jó állapotú 16-ot, ez a szín, ez nekem tetszik, sosem volt ilyen izgalmasabb színű telefonom, és a valóságban egy frissebb iPhone, egy frissebb Apple Watch-sal szerintem elég jól működik még mindig. Ilyen frissebb, újabb Apple Watch-ot én sosem használtam, egy idősebb példányom volt, illetve van is, ahhoz képest azért ez egy elég jelentős ugrás. Most ki is használtam egyébként a képességeit az előző napokban, mert éppen maratonra
készülök. Hát nem mondom, hogy nagyon professzionálisan. 2-3 hónapja döntöttem el, hogy szeretnék barátokkal egy maratont lefutni, és ez egyébként a következő hetekben meg is fog elméletileg történni. Itt a futáshoz jól jött az óra. Egy ilyen kombó esetében elég jelentős összeget lehet spórolni a Rejoin-nál. 2 év garanciával értékesítik a készülékeket, 30 napos ingyenes visszaküldési lehetőséggel. Erről minden információ ott lesz a leírásban lévő linken keresztül, illetve az Andris 4000 kóddal pedig további 4000 forint kedvezmény jár a készülék árából, és ha eladnátok eszközt a Rejoin-nak, akkor ezt 4000 forinttal magasabb áron tudjátok megtenni, szintén ezzel a kóddal. Na de nézzük gyorsan az utasteret. Természetesen itt a hangulatot a hatszögletű tablet és a Panoramic Vision rendszer dominálja. Amikor beszáll először az ember, akkor ezeket tapasztalja, illetve nekem ez volt egy kicsit meglepő, hogy nem annyira tágas az iX3, mint ahogy én a képek alapján ezt vártam, illetve ahogy a méretei alapján vártam. Persze, bőven el lehet benne férni, sőt, hátul óriási a térkínálat, nagyon-nagyon rendben van hátul a tér, azzal egyáltalán nincs probléma, több mint 500 liter a csomagtartó, és még van egy egyébként nem hatalmas fránk, tehát így nézve semmiképpen nem rosszak az adottságai az autónak, és a valóságban sincs ez így, csak képekről, videókról én arra számítottam, hogy tényleg az utastere az egy picit tágasabb lehet. Valószínűleg ezen ront az egyébként elképesztő és tényleg zseniális Panoramic Vision azzal, hogy fel van húzva egy picit a szélvédőre ennek a kerete, illetve ez a fekete része, és ezáltal szűkebbnek hat a szélvédő. Alapból is magas a géptető, de amikor leengedem teljesen az ülést, amit ajánlok egyébként mindenkinek, mert kiváló az üléspozíció, sőt, nagyon-nagyon jó az üléspozíció, óriási távolságban állítható a kormányoszlop, tényleg a legeslegjobb üléspozíciót meg lehet találni az autóban, de hogyha teljesen leengedem, akkor 180 cm-es magassággal, nekem pont a szemmagasságomat jelenti a Panoramic Vision, ami az adatok szempontjából jó, és egyébként valóban kiváló információkat lehet ott látni, tökéletes éles képpel, ez a része, ez zseniális, de egy picit én mélyebbre engedném ezt, hogy nagyobb legyen a szélvédő, például az OG i3-asban egy akkora ilyen nappali hangulatot generált az a hatalmas szélvédő, ahogy egyébként mondjuk a Tesla Model Y-ban is ez így van, aztán ez egy picit ilyen egyéni preferencia kérdése is. Én szeretem, hogyha a hangulat is tágas, nem csak mondjuk a lábtér nagy, ettől függetlenül nyilván fejtér óriási, tehát bármilyen magassággal mindenki el fog férni ebben az autóban, ilyen probléma egyáltalán nincs, csak a hangulat lehetne egy picit tágasabb, ettől függetlenül viszont valóban a Panoramic Vision az kiváló, majd menet közben erről még bővebben beszélek, mert nagyon jó információkat lehet oda tenni, például most nekem ott van akkumulátor, hőfok, a trippet gyönyörű felbontásban, tökéletes számokkal látja az ember, ez fantasztikus, illetve a hatszögletű tablet is szerintem egészen kiváló. Tudom, hogy képekről furálhat ez a forma, de valóságban működik. Design szempontból szerintem csodálatos, az egyik, hanem a legszebb szoftver, ami ma az autóiparban elérhető. A sebessége azért viszont bőven nem a top-top helyen van, szóval vannak benne néha pici laggolások, volt, hogy 30 másodpercbe tellett a bebútolás, tehát beszálltam, és tudtam indítani az autót, nem arról van szó, vagy nem arról volt szó, nem lehetett mondjuk D-be tenni, de nem bútolt be. Biztos, hogy szoftveresen még fognak ezen reszelni, fog még érkezni frissítés, ez teljesen biztos. A funkcionalitása viszont is zseniális. Tehát ennél többet nem hiszem, hogy van ma személyautó, ami tud, de persze ott van még azért mellé a Tesla, ami egyelőre sebességben más dimenzió. Ezt én nyugodtan merem vállalni, hogy a legfrissebb Teslákban sokkal-sokkal gyorsabban és finomabban működik a szoftver. Nyilván itt van egy csomó felugró ablak, ezek jobban animálva vannak, látványosabb sokkal a szoftvere, mint a Teslának, de cserébe a működése az még nem olyan finom. Nem kételkedem abban, hogy ez lesz jobb, ebben biztos vagyok. Egyelőre még a sebessége, és egyébként azért az átláthatósága sincsen szerintem ott, mint a Teslánál, viszont sokkal több testre szabhatási lehetőség is van a Teslánál, nagyon-nagyon sokkal több. A Teslát, hogyha nem nézzük, akkor teljesen egyértelműen szoftveresen nincs ezen a szinten egyetlen autó sem, európai gyártású sem,
kínai gyártású sem, legalábbis amit itt Európában meg lehet vásárolni kínai gyártású autó, az 1000 kilométeres, vagy nem tudom még milyen távolságban mérhetjük ezt, de hogy semmilyen közelségben nincsen kínai autó ilyen szoftverrel, funkcionalitással, dizájnban pláne. Ott mondjuk egyébként azt hiszem egyéb más autók sem nagyon vannak, nekem nagyon-nagyon tetszik a szoftver design szempontból, de a funkcionalitása is kifejezetten jó. Ugye ami még szintén elsőre nagyon fura lehet a kormány, ez itt nem a sportkormány, aminek egy picit talán természetesebb a formája, hanem ez itt a kéthágú kormány, ahol hát nem a standard módon vannak a bekötések, ugye elsőre akár egy négyágú kormánynak is tűnhet, ez nem így van. Amikor beültem az autóba, és az első métereket megtettem, akkor kicsit húztam a számat, hogy lesz ez így jó, de most már egy pár száz kilométer megtétele után nagyon megkedveltem ezt a kormányt. Egyértelműen nem tetszik, hogy nem kerek, szerintem sokkal jobb lenne, hogyha ez egy hagyományos kerek kormány lenne, bármiféle funkció nélkül, viszont végre nem egy túl vastag BMW kormány, és a fogás, ami ide bele van építve, illetve a kialakítása miatt érkező fogáspont, az nagyon-nagyon jó, itt lehet pihentetni a hüvelykujjat, ezzel tulajdonképpen rá van kényszerítve az ember a jó fogásra, 9-3 órás fogásra, vagy akár egyébként egy picit feljebb is, hogyha valaki azt szeretné, ez a része, ez tök jó. A rajta lévő gombok, azok viszont nem. És azok viszont szerintem egyáltalán nem, de erről még egyszer majd menet közben beszámolok bővebben, úgyhogy induljunk el. Szerencsére indítógomb nincsen, csak beszáll az ember a fékpedálra lép, és lehet is menni. Előre menetben két állással, D és B móddal, amit viszont nem teljesen értem, hogy miért van erre szükség, külön választani ezt egy modern elektromos autóban, amikor itt teljesen egyértelműen a B állásra van optimalizálva az autó, amikor a gázpedálról lelépve olyan intenzíven lassul, hogy normál közlekedésben szó szerint nem kell a fékpedálra lépni. Sajnos ezt a B állást nem jegyzi meg, tehát minden egyes indulásnál külön oda kell húzni, ráadásul akkor is elfelejti, amikor csak simán parkolásnál mondjuk erbe tolja az ember, majd vissza előremenetben, ezért szerintem kár, városi használatban egy picit zavaró, és akár valószínűleg külön homologizálva a B állást megoldhatták volna, hogy amennyiben azt választja ki az ember, akkor közvetlenül az indulásnál is az előválasztókar egyszeri meghúzására ebbe a módba ugrik egyből az előválasztó pöcög. Több gyártó, mint a Renault vagy a Mercedes, ezt megugrotta. Ettől függetlenül, ahogy B-állásban viselkedik az iX3 a programozást tekintve, az a legeslegfinomabb hajtásláncot mutatja, amit eddig én bármilyen típusú autóban próbáltam. Tökéletesen adagolható a gyorsulás és a lassulás a gázpedállal, harmadgyengén, lágyan kezelhető, de padlógázra is egyből ugrik, megálláskor pedig annyira sejmes, amit eddig tényleg semmilyen másik autóban nem tapasztaltam. Ebben láthatóan komoly fejlesztést is pénzt tettek, fantasztikus lett. A BMW-s karakter a modern érában nekem ezt is jelenti, hogy ilyen részletekre a hajtásláncban figyelnek. Örülök, hogy nem spórolták el. Na de nézzük azt az 1000 kilométeres utat, előtte viszont az utolsó néhány százalékot még bele kell tölteni. Ehhez kipróbáltam egy alapvetően 400 voltos rendszerű autókat kiszolgálni tudó töltőn, egy Tesla Superchargeren. Kíváncsi voltam, hogy hogyan viselkedik, mint egy 800 voltos rendszerű autó. Ugye van olyan gyártó, ahol alapáron a 800 voltos rendszerű autó nem működik 400 voltos rendszerű autókat kiszolgálni tudó töltőkön, a BMW-nél ez szerencsére nem probléma. És működik a Superchargeren a töltés, ez már látszik. 97%-nál 36 kW-tal megy a töltés, ez egyébként nagyon meglepően magas érték. Amíg tölt az autó, mondom gyorsan a programot, belföldön fogunk autózni, leginkább az M7-esen. Itt szeretnék 1000 kilométert megtenni az autóval, majd aztán át fogunk menni egyébként más autópályára is, de külföldre nem megyek, annyi időm most nincs, így egyszerűbb ezt belföldön megcsinálni. És azért az 1000 kilométer, mert erre vannak egészen jó referenciaadatok, leginkább Björnnek, a norvég autós tartalomkészítőnek vannak erre jó számai. Ő hát most már szerintem több száz elektromos autóval megcsinálta az 1000 kilométeres kihívást, ami azt jelenti, hogy elindul általában Norvégiában, és megy 1000 kilométert egy-egy autóval. Az, hogy ő ezt ott csinálja Norvégiában, illetve egyébként részben
Svédországban, hogyha éppen arra autózik, annak vannak előnyei és vannak hátrányai. A sebességek valószínűleg alacsonyabbak, 110-120 km/h a sebességkorlátozás, ha jól tudom, Norvégiában és Svédországban az autópályákon, tehát egy picit alacsonyabb a sebesség, viszont nyilván jóval nagyobb a töltőknek a lefedettsége, sokkal-sokkal több töltő van, bár 400 kW-os töltő valószínűleg ott sincsen olyan rengeteg, és ez itthon is probléma. Ha minden igaz, például a székesfehérvári nem olyan rég épült Ionity állomáson 400 kW-osak ezek a töltők, amik teljesítményosztósan is tudnak működni 200-200 kW-tal, de hogyha csak egy autó tölt, akkor tudja elméletileg az a töltő a 400 kW-ot, úgyhogy ezt fogom először célozni, ezt a székesfehérvári állomást. Ez azt fogom csinálni, itt vagyok most Törökbálinton, van ilyen műholdképes beállítás a navigáción, ez szerintem nagyon látványos, a pici átmenettel tök jól néz ki, szóval az a terv, hogy lemegyek itt Letenyéig, mondjuk ezt az autópálya kihajtót fogom beírni, 225 km után 51%-os érkezést tippel, az zseniális egy ilyen felépítésű autótól, de most azt is egyben természetesen tesztelni tudjuk, hogy mennyire pontos a kalkuláció. Végig 130 km/h-val fogok menni, tehát GPS szerinti 130, óra szerint azt hiszem, hogy 132-133, ebben nem lesz semmi csalás, forgalom jelenleg nincsen, és hát meglátjuk, hogy hogyan alakul a hatótáv, de induljunk is. Itt pedig most értem fel az autópályára, 1 kilométert tettem meg, az egyéni beállításnál vagy egyedi nullázásnál lesz a teljes 1000 kilométerre. A statisztikánk rengeteg adatot ír az autó, nagyon-nagyon jó. Ugye megoszlást is mutat, hogy mire megy el az energia, átlagsebességet, tehát mindent ír, kiváló. Na de milyen menni az iX3-mal? Részben zseni. A hajtáslánc, ezt már mondtam, tökéletesen van programozva, megállás, lassulás, kiváló, gyorsítás, kiváló, nagyon finom. A kormányzása könnyű, nem túl direkt a kormányáttétel, de jó a fordulóköre is, nagyon jó vezetni, sőt, kiváló vezetni, élmény vezetni. Én nyugodtan ezt kimerem mondani, irtózatosan erős, sokkal erősebb, mint amire számítottam. Majd beteszek ide lendületesebb autózásról is képeket. 25 km/h padlógáz. Most nincs bekapcsolva semmilyen menethang, de ezt meg tudom tenni. Menethang. Na, ez az, amire nekem személyesen biztos, hogy nincs szükségem, de 50 km/h-ról padlógáz. Az erő az szinte szürreális, ahhoz képest, hogy ez nem akár egy ilyen M-Performance M-Lite verzió, az csak egy normál összkerekes kivitel, de brutál erős. Biztos vagyok benne, hogy a papíron lévő 450, azt hiszem 469 lóerőhöz képest papíron az a teljesítmény, szóval ahhoz képest szinte biztos vagyok benne, hogy a valóságban ez erősebb, mert több mint 2300 km mellett nem hiszem, hogy egyébként így menne. Egyelem van viszont, ami egy picit csalódás, pedig erről hallottam talán a legjobbakat, a futómű. Elhiszem persze, hogy Spanyolországban a nemzetközi menetpróbán ott a tökéletes utakon jól működött a futómű, biztos. És alapvetően jól is működik Magyarországon is, mondjuk itt az autópályán itt hibátlan, de rosszabb minőségű úton, főleg a hátulja, az nem elég finom szerintem. Hiába ezen csak a 20-as felnik vannak, de pattog, meglepően pattog, pláne ezeken a klasszik ilyen magyar kátyús, töredezett utakon, fekvőrendőrökön, ilyen első számú bukkanókon, ilyesmi, ott nagyon finom, sőt, ott ahhoz képest, hogy semmilyen adaptív lengéscsillapítás nincs, nagyon jó. Ugye egyféle futóművet ad ehhez a BMW, nincsen adaptív lengéscsillapítás, ilyen frekvencia szelektív lengéscsillapítók sincsenek, mint amit mondjuk a Tesla is több márka használ, teljesen passzív tulajdonképpen a futómű, ehhez képest mondjuk fekvőrendőrökön is ilyesmi nagyon jó, és a mozgása is nagyon-nagyon jó, csak az úthibákon, a töredezett
útburkolaton, ott viszont nem elég finom. Egyébként zajban is jön be akkor ott hátulról, van egy kis tübögés, és biztos, hogy például az i3, a szedán ezen nagyon sokat fog javítani, mert most is megnézve egy aktuális G20-as 3-as BMW-t, egy alap, tök mindegy, nem MS futóműves, alap, nem adaptív lengéscsillapítású 3-as BMW-t, és egy alap X3-ast, sokkal jobb a 3-as. Szóval a felépítést egyszerűen nem tudják letagadni ezek az autók, ez is egy magas építésű autó. Nyilván ott van a hasában az akkumulátorcsomag, ami előny, viszont ez ahol nagyon ki szokott jönni, például irányváltások, nagyobb karosszéria, döléssel járó mozdulatok, ott pláne ezeknél az elég nehéz elektromos autóknál ki szokott lógni a lóláb, itt nem. Hihetetlen, stabil, az úttartása az fenomenális, nagyon-nagyon jó, és tényleg a tömege az nagyon magas, ehhez képest nagyon jó a mozgása. Tehát ilyen tömegű autóból ilyen jó mozgás, az nagyon-nagyon ritkán jön ki. Ez a gesztenye belső, ez szerintem jó pofa, annyira jó szövet belső érhető el ez az autóhoz. Biztos, hogy csak azzal választanám, de nyilván ez egyéni preferencia. Nincsenek fényes fekete elemek, kiváló, óriási pluszpont, hatalmas pluszpont, mindenhol mat felületek, szép felületek, szerintem az igazi pénz itt magába a technikába ment. 400 kW-os, tehát 4-es 100 kW-os töltést tud papíron az autó. Ezt ki fogjuk próbálni, az egy olyan érték, amit nagyon-nagyon kevés személyautó tud az egész világon. Nyilván ezek sok-sok pénzbe kerülnek, ugye ez az akkumulátor is egy teljesen új fejlesztés, érdekes, hogy hengeres cellákat használnak, sokan már leírták, elmondták, hogy nem ez a jövő, és Teslánál is akár ezt kritizálták, hogy hát a kis ceruzaellemszerű cellákat használják. Itt azért ezek nem ceruzaellem méretű cellák, sőt, ezek nagyon-nagyon vastag, hatalmas cellák, viszont ezzel egyébként jobb a helykihasználás, mint az ilyen prizmatikus celláknál, a zacskós celláknál is talán. Az indulásnál mindössze az időt nem említettem, 14:55-kor volt a start, 31 perce vagyok úton, közben egy gyönyörű XJ, gyönyörű színben, bajbelsővel. Majdnem 200 kilométert tettünk meg. 22 kilométer múlva megérkezünk a beírt fordulóhoz ott Letenye mellett. 52%-os érkezést tippel. Közel 200 km megtétel után 56%-os töltöttségen áll az autó, és ez végig teli autópálya volt, ezt itt meg tudom mutatni az átlagsebességben is. 128 km/h. Ez a 23.2-es fogyasztás, ez szerintem nem rossz. Nem nagyon alacsony, nem extrémen alacsony, jó idő van, 16-18 fok. Tehát kedvezőek a körülmények, nem is rossz, az akkumulátor méret mellett pedig kiváló. És itt vagyunk egy kilométer múlva a fordulónál, kanyarodok is le, azt szerettem volna megmutatni, hogy 52% és 53%-on áll az autó, 52-vel fogunk odaérni, 51-et tippelt, tökéletesen pontos, hibátlan, sőt, úgy, hogy végig 130-al jöttem, ahol lehet, majdnem 130 km/h átlagsebességgel. Tehát ezzel tudott persze kalkulálni, ezzel kalkulált, és hibátlan is lett. Nagyon jó. Nagyon örülök, hogy ez pontos. Szerintem ez egy nagyon fontos szám, és nagyon fontos képessége az autónak, hogy ezt tudja. A leginkább otthon pedig valószínűleg az autópályán érzi magát az EX3. Nagyon-nagyon jó itt a működése. Csendes, baromi csendes, most óra szerinti 133 km/h-val haladunk, és minimális a szélzaj, ebben a kategóriában kiemelkedő, teljesen egyértelműen. Itt a könnyű kormányzás és az annyira nem direkt áttétel jól jön. Nyilván egy BMW, egy belső égésű X3 is 10 éve valószínűleg már tökéletes autópályás utazást biztosított, tehát ezen nem kell meglepődni nyilván, de nagyon finom. De érdekes még a vezetéstámogató rendszerek működése. Van egy kifejezetten jó autópályás assziszt rendszere az autónak, ami Magyarországon nem elérhető. Tehát itt
papíron többet igazán nem tud, mint mondjuk az eddigi Assisted Driving menü a BMW-knél, ami egyébként korábban is, vagy az aktuális nem Neue Klasse BMW-knél is nagyon-nagyon finom, szerintem az egyik legfinomabb az egész autóipart nézve, ahogy a sávot tartja, nagyon stabil, nagyon magabiztos, de nem agresszív, nem olyan kiszámíthatatlan, mint a Tesla, úgyhogy ez eddig is szerintem jó volt. Most egyébként talán egy picit a sávtartása olyan határozottabb, tehát nem lehet annyira a sávon belül kényelmesen mozgatni az autót, ami egyébként szerintem nem zavaró, hogyha jó a sávtartás. Nyilván, hogyha kihúzza az ember a sávból, akkor persze kidobja ebből a menüből, illetve a sávtartásból kiszedi az autót a rendszer, és akkor onnantól nincs meg a sávtartás, tehát ezt persze meg lehet tenni, de akkor sem dobja el a sebességet. Megérkezett az a funkció, hogy a fékpedálra lépve, hogyha a sávtartás, illetve az adaptív tempomat, amit Assisted Drivingnak hív, így összefoglalva a BMW, az aktiválva van, akkor a fékpedál megnyomására sem lép ki ebből, bár azt hiszem valamilyen fékpedál nyomás felett pedig igen, de ez engem egy picit zavart, mert annyira arra van kalibrálva az ember autós agya ilyen adaptív tempomatoknál, vagy bármilyen tempomatnál, hogy a fékre lépve kiszedi a rendszer az autót abból, hogy nekem ez fura volt, hogy utána illetve nem deaktiválódik pont, tehát reaktiválódik, egyre magyarosabb kifejezéseket használják, szóval ez nekem fura volt, én ezt kikapcsoltam, ott van a menüben ez a fül, lehet, hogy 2 hét használat után megszoknám is, tetszene, hogy nem deaktiválódik a fék megnyomására, úgyhogy ez valószínűleg megint egy ilyen elem, hogy hosszabb tapasztalat után lehet igazán véleményt alkotni róla, hogy hasznos vagy sem, de kikapcsolható, ahogy nagyjából minden, tehát mindenre van beállítási lehetőség a menüben. Tényleg ezt nagyon-nagyon kidolgozták, hogy minden felhasználó megtalálja azt, ahogy élvezi, szereti használni az autót. Az itt elérhető Assisted Driving is annyira stabil, fel sem merült, hogy kikapcsoljam, és ez még egy olyan elem, ami meglepett, és egészen kiváló. Az összes vezetéstámogató rendszer, Assist rendszernek a finomsága. Ennyire kevéssé zavaró modern autóban nem tudom, hogy mikor ültem. Egyrészt persze megvan a kötelező sebességátlépésre való figyelmeztető. Ide ki lehet tenni erre a gyors elérésű sávra ennek az ikonját, ennyi kikapcsolni. Oké, ezt más autók is tudják, Teslában is egy gombnyomás, korábban a BMW-nél a set gomb volt, vagy még most is egy csomó autóikban így van, az is egy tök jó megoldás, ez annál nem feltétlenül sokkal jobb, de nincs ezzel gond. A sávelhagyás figyelmeztetőt azt nem kapcsoltam ki, mert nem zavaró, mert egyszerűen finoman működik. A tekintetfigyelő nem zavaró, mert hogyha esetleg a képernyőn csinál valamit az ember, vagy bárhova néz, nem pittyeg, mint az összes kínai autóban, és egyébként a legtöbb modern autóban, de ebben különösen a kínai autók elképesztően zavaróak, szerintem felháborítóan zavaróak. És amitől tartottam még, hogy ez a sok kijelző este milyen lesz. Le lehet venni az éjszakai fényerőt, kifejezetten alacsonyra, tök jó, csomó autóban ez ennyire nem jól megoldható. A hangulatfény nem annyira bazári, egy kicsit azért az, itt a jobb egy előtt, pláne az M-es mintát, hogyha oda kiteszi az ember, ott így vibrálni tud, látvány, és egyébként nekem ennyi hangulatfényre sem lenne egyébként szükségem, de ez nem zavaró, és este is jó menni az autóval, arról nem is beszélve, hogy a fényszóró fantasztikus. Természetesen mátrixos, olyan szinten mindent tud már takarni, tehát hogy folyamatosan mindenhol, ahol lehet, plusz lövi fel a szegmenseket, és tényleg nagyon pici pontokat is most már ki tud szedni. Nem tudom, hogy ez jobb-e, mint az aktuális, vagy korábbi BMW-kben elérhető Matrix LED-es fényszóró, vagy a lézeres fényszórónál. Nem tudom, hogy ez jobb vagy sem. Nem mentem korábbi autókkal annyit, vagy nem emlékszem ilyenfajta tapasztalatokra ennyire. De hogy zseniális a fényszóró, az biztos. Nyilván ezt egyébként hasonló árszintű autók azért elég jól tudják, de itt is megvan. Szóval este menni is majd fogunk is, mert az 1000 kilométeres úthoz itt szükséges majd esti utazás, ez egészen más szint is autópályán is. Közeledem a fehérvári töltőhöz, az Ionity-hez,
10 perc múlva, 15 km múlva oda is érnék. Ez a 11%-os várható érkezés, ez nekem annyira nem tetszik, hogy 5 környékére, 5% környékére lemennék. De ami érdekes, hogy ugye be van írva a töltő a navigációba, oda navigálunk éppen, tudja, hogy ez egy 400 kW-os Ionity töltő, és be is van állítva a beállításokban, hogy ilyenkor kondicionálja az akkumulátort, tehát elméletek csinálnia kéne, és az akkumulátor hőfoka 35 Celsius fok. Ez nekem egy picit magasnak tűnik. Egyáltalán nem kondicionálja valójában, tehát ezt a 35 fokot, ezt ilyen 15-6-7 fokos külső hőmérséklet mellett, elérte az akkumulátor 130-al autózva, úgyhogy hát most már 3 órája megyünk. Egyébként a 400 kilométert ezt olyan lazán fogja megcsinálni, nevetve itt a 129,9 km/órás átlagsebességgel, ami, hogyha valaki szokta így nézegetni az átlagsebességeket, 130-as átlag az, hát mondjuk úgy, hogy nem mindig 130-as sebességgel jön ki forgalomban autózva, és most is van egyébként már egy pici Székesfehérvár környékén. Ott látszik, hogy már 90 kWh-t használtunk, tehát gyakorlatilag a legtöbb elektromos autóval most kéne megállni, sőt, hát a legtöbb felhasználó nem menne 0%-ig, úgyhogy ez nem rossz, és hát most még 13%-on van az autó. Úgy, hogy szinte biztos vagyok benne, hogy egy jelentős puffer van a nulla alatt, szóval még bőven lehetne menni. Picit azért fogok is még. Megérkeztem Fehérvárra 4%-kal. Az autóban van elméletileg ilyen okos funkció, AI alapú, hogyha töltőhöz érkezik az ember, akkor kinyitja a töltőportot, és egyébként ez így volt, kinyitotta automatikusan a töltőportot. Na nézzük, 4%, és indulunk. Oké. Jó, ez már rossz nem lesz. 380. Lehet, hogy lesz ebből még 400 kW, csak egy picit fel kell futnia, de ez így is elképesztő, ez hihetetlen így is. Meg lehet ez a 400, de ha nem, akkor sincsen semmi. Ott van a 400 kW. 12%-nál ez az. Nem csak papíron írják, nem csak papíron ígéri, a valóságban is tudja. Én egész biztosan nem töltöttem még elektromos autót ilyen sebességgel másfél perc alatt. Kicsit több mint másfél perc alatt, 10 kWh. Az i3-as BMW-vel ez 16-8 percbe tellett, hogyha jól emlékszem, néhány éve. Ugyanitt töltöttem egyébként, csak ott van egy Mobility töltő, ugyanezen a fehérvári töltőn töltöttem, és kitartja a 400 kW-ot, nem esik le. Ez itt egy teljesen más dimenzió. Ez egy új szint. Erre egész nyugodtan lehet ezt mondani. 80%-ig 23 percet ír. Nem fogok egyébként addig maradni szerintem. Inkább megyek tovább, de kitartja a 400 kW-ot? Nem esik le. Nem. Ott van. Stabilan. Teljesen stabilan. A 20 kWh az nem lesz több 3,5-4 percnél. Ezt mutatja az autóban, itt is megvan a 400 kW, 56 fokos az akkumulátor, na erre viszont kíváncsi leszek, hogy így mennyi ideig lesz meg. Az nagyon durva, hogy 56 foknál még 57 fok, és tartja a 400 kW-ot, nem esik le 25%-nál, ez elképesztő, 4 perc alatt 26 kWh. Teljesen más szint. Na és most, ott, igen, 58 fok. Sejtettem, hogy valahol itt fog elérkezni 350 kW. Nagyon. 5 perc alatt 30 kWh. Ezt a párost nem hiszem, hogy kereskedelmi forgalomban kapható elektromos autó eddig bármelyik tudta. Referenciaként mondjuk pont a Tesla Model Y volt nálam nemrég, 15 perc alatt 33 kWh
tölthető abba az autóba. Tehát 10 perccel kevesebb idő alatt belemegy majdnem az a 33 kWh, és még mindig úgy tölt, mint ahogy a Model Y egyébként egyáltalán nem tud. 250 kW a maximum, az sem éri el igazából. Hát itt most panaszkodom, hogy leesett 33%-nál 260 kW-ra, ami még mindig elképesztő. Igazából lehet, hogy a legesleggyorsabb 1000 km-es időhöz most le kéne húzni és tovább menni. De ezt nem fogom megtenni, mert még mosdóba szeretnék elmenni és egy vizet venni. Nagyon-nagyon jó a töltés, tehát 4-ről 35%-ra ott van a 350 kW-os átlag teljesítmény. Itt pedig statisztika a hatótávról, közel 430 km-t tudtam autózni 100%-ról 4%-ra merítve, 23,4 kWh-órás átlagfogyasztással, majdnem 130 km/h átlagsebességgel, óra szerint egy picit 130 felett autózva, GPS szerinti 130-as sebességgel. Szerintem ezek elég jó számok, és látszik, hogy csak 100 kWh-órát fogyasztott el az autó, tehát még a kihasználható kapacitásból is maradt pár 10 kilométert még meg lehetett volna tenni. Forgalomban nem nagyon-nagyon hideg téli időben az 500 km, az szerintem reális. 50%-nál fogom lehúzni, csak hogy meglegyenek ilyen referencia számok. Ez kicsit több mint 10 percbe fog telleni, tehát 10 perc alatt 50 kWh, ez több mint 200 km-es hatótávolság, még 130 felett egy picit autózva, így néz ki a görbe. Itt azért szerintem ez nem rendeltetésszerű, tehát itt hűtésben nem biztos, hogy tökéletesen működik minden. Itt azért szerintem ennek a görbének lineárisabbnak kellene lenni. Nem ez gyanús, de állítom le a töltést, és hát 3,5 óra, közel 3,5 óra autózás után 10 perc megállót kell tenni ahhoz, hogy újabb 200-at lehessen menni, tehát több mint 600 km megtételéhez 10 perc töltés elég. Én ezt nem tudom rosszul értékelni, vagy gyengének értékelni, sőt, szerintem ezek egészen elképesztő számok. Pontosan 5 órája vagyok úton, ez alatt sikerült megtenni 605 kilométert. A töltéssel együtt van ez az 5 óra. Itt tartunk, hogy 600 kilométert egy 10 perces megállóval lehet megtenni, úgyhogy látjátok az átlagsebességet, nem 110-zel, nem 105-tel, sőt, hát ahhoz, hogy ez a valódi átlagsebesség kijöjjön, ehhez rendesen haladni kell, szerencsére a forgalom ezt most lehetővé teszi. És akkor második töltés, ugyanúgy 4%-kal értem ide. Nézzük azt a felfutást. Jó. Ez rossz ismételten nem lesz. Kíváncsi vagyok, hogy most ugyanezt fogja produkálni, hogy 10%-ig felfut, mert ha igen, akkor 10% alá valószínűleg nincs értelme meríteni, bár lehet, hogy ez a felfutás ez magasabb töltöttségnél is van. A következő alkalommal szerintem megpróbálok 10-12%-kal ideérni, mert hogy ezt megint tudja. Szóval itt a második töltés, és nincs melege, nem 50 kW-tal tölt, vagy itt mondjuk a fele az a 200 lenne. Ez inkább ugye BYD-kra és kínai autókra jellemző, hogy többedik töltésnél már nem szokott ott lenni a max töltési teljesítmény, de itt ott lesz, és ez még mindig szürreális. Ezeket a számokat látni, hogyha az ember évek óta használ elektromos autókat, ez teljesen más. A 200-250 kW is csodálatos, de itt ugye annak közel a duplájáról van szó. Most viszont muszáj beszaladnom, enni egy falatot. Ezt úgy tudom megtenni, hogy ott van az a KFC távolban, és az alkalmazásból kirendeltem már előre, időre az ételt, mert 10 percnél többet ismét nem leszek itt, de megint stabilan ott 400 kW, zseniális. Na, itt a vásárlás miatt egy kicsit tovább töltöttem, 14 perc alatt 67 kWh,
ez már egy normál elektromos autónak a teljes kapacitása, ez 14 perc alatt belement, 60%-nál is még 188 kW-ot tud, és itt egy kicsit továbbra is nekem meredek ez, meg most már nem annyira jó a töltés, de az igazság, hogy most ezen gondolkoztam, hogy lehet, hogy ezt egy töltéssel meg lehetne csinálni. Ha még itt maradok mondjuk 5-10 percet, akkor meg lehetne csinálni. Inkább az időre optimalizálok, és megállok majd még egyszer legfeljebb egy 5 percre, úgyhogy megyek tovább. Harmadik töltés, ismét kinyílt magától a töltőfej. CI alapú rendszer, tudja, hogy egy töltőnél vagyunk, mondjuk nyilván navigáció alapján ez annyira nem nehéz, de ez tényleg működik is. Egyébként természetesen a Plug and Charge is működne, nem adtam hozzá itt a BMW ID-mban a My BMW Charging előfizetést, és emiatt nem működik. Egyébként biztos vagyok benne, hogy menne, tudja az autó és az Ionity is. Most 3-szor ide tértem vissza, nyilván ez nem teljesen életszerű, de itt van most ez a jó töltő, és ez mindig útba is esett. Szerettem volna egyébként kipróbálni 350 kW-os töltőn is, hogy úgy hogyan alakul a görbe. Nem hiszem, hogy nagyon különböző lenne, valószínűleg egy picit el tudja tolni, mert ugye nincs meg az a magas peak érték, de harmadjára 8%-nál nagyjából hasonló ütemben mászik fel, mint eddig. Ez azért nagyon-nagyon meggyőző, hogy 3-ból 3-szor így indul el, 30 másodpercen belül ott van a 400 kW, elnézést kérek, szóval 3-ból 3-szor ez tökéletesen indul, és ez lesz most a messze legrövidebb töltés, mert hogy már csak 145 km van hátra, tehát nagyjából összesen van szükségem 30 kWh energiára, 17%-on áll az autó, ez pár percbe fog telleni, lehet, hogy nem fog 400 kW-tal ásni a töltés. Az előző etap egyébként elég magas átlagfogyasztással jött ki, itt forgalom volt, megint az átlagsebessége az nem rossz, érdekes töltőcsatlakozó automatizált fedelének a hibája. Aha, látom is, hogy nem engedi rá, egyébként azt csinálja, hogy amikor elindult a töltés, akkor egy picit leengedi a töltőfedelet, hogy védje az időjárási körülményektől a töltőfejet. Most látom is, hogy ezt nem csinálja, lehet, hogy valami gond van, nagy jelentősége ennek nincs, de hát egyelőre itt a számok nagyon jól alakulnak. 855 kilométert egy 11, egy 13, egy 14 perces töltéssel tudtam megcsinálni. Tehát nem volt 25 perc töltésre szükség 855 kilométer megtételéhez. Szerintem nagyon jó számok továbbra is. 129 km/h átlagsebessége, szóval azért rendesen haladva, nem spórolva, és az itt egyértelműen látszik is, hogy ennél az autónál a sebességgel nincs értelme spórolni, a legkevésbé sem. Még úgy is, hogy azért 145-150 körül biztos, hogy megnő a fogyasztást. Ezzel a töltéssel teljesen mindegy, annyira jól tölt, hogy egyértelműen, ha a legrövidebb utazási idő a cél, akkor magasabb sebességgel lehet nyerni. Nyilván nem Magyarországon, német autópályán, persze, de ott biztos, hogy tényleg ezen lehet hozni jelentősen többet akár időben. Közben 33%-on az autó, 350 kW-on a töltés. Azt hiszem, 1 perc múlva mehetünk tovább. Hát amíg elmondtam ezt a szöveget, beszálltam az autóba, töltött annyit kényelmesen, hogy a következő 145 kilométerre a meglévő energia, a megfelelő mennyiségű energia ott legyen az akkumulátorban. 6 perc alatt 36 kWh. 6 perc alatt 36 kWh. Eddig tényleg elektromos személyautók ezt nem nagyon tudták hozni. Még úgy is, hogy most a görbe megint egy picit esik le, 350 kW-os átlagos töltési teljesítmény is, ez már biztos, hogy elég lesz. Sőt, túl is töltöttem igazából, mert ugye 7%-on volt az autó, és haza is megyek még, úgyhogy marad az akkumulátorban, úgyhogy állítom le a töltést. Reggel 8 órája vagyok úton, 22 óra
55 perc van most, 934 kilométert tettem meg, tehát kevesebb mint 70 van vissza. Bőven 9 óra alatt leszünk, ugye már nem kell megállni, tölteni, 18%-on van az autó, de még mindig 87 kilométeres hatótávolságot tippel, és már erre nem lesz mind szükség. Parádés számok szerintem. 31 perc töltésre volt szükség. 31 percet álltam töltések miatt. Mivel itt van egy kinullázott érték a menet közbeni számokra, így majd látjuk, hogy egyébként a töltésindítások és az egyéb ilyen járulékos időveszteségek azok hogyan alakultak. Ez még plusz pár perc lesz. Azért nem nyári vagy nagyon tavaszi melegben, tehát most konkrétan 4 fok van kint, de már egy 3 órája legalább 6-7 fok a külső hőmérséklet, szóval fűteni is kell. Most például az aktuális úton, ha megnézem, akkor 4,2%-ot viszel csak a klíma egyébként, ami szerintem nagyon jó 7 fokos külső hőmérsékletben. Biztos vagyok benne, hogy nagyon okosan használja az akkumulátorból kiáramló hatalmas hőmennyiséget, és ezt tudják hasznosítani, ezt a veszteséghőt, ebben teljesen biztos vagyok, mert 6-7 fokos vagy 5-6 fokos külső hőmérsékletnél irreálisan kicsi klíma használatnak, ebben az esetben ugye fűtés használatnak tűnik. Az előző megálló kevesebb mint 7 perc volt, majdnem 40 kWh, több mint 39 kWh ez alatt eljutott az akkumulátorba. A másik oldalról erre lehet azt mondani, hogy oké, ez nagyon jó, belső égésű motoros autók nem 30, hanem 50-80 éve ezt az utazási sebességet mondjuk tudják, és persze ez igaz. Én itt annak örülök, vagy ebben azt látom igazán izgalmasnak, hogy milyen ütemben fejlődik a technológia. Aztán más kérdés, hogy ezzel az információval mit kezd az ember, lehet rajta legyinteni, lehet azt mondani, hogy ez még mindig kevés, nézőpont kérdése. Ezt is hozzá lehet tenni, hogy igen, 400 kW-os töltőből... Bocsánat, ez a navigáció volt, szóval 400 kW-os töltőből nincs olyan rengeteg, de egy 350 kW-oson is, amiből egyébként egy csomó van, tehát Ionity, itthon az EON, most már az OMV letett töltőket, hagyjuk, hogy milyen áron, vállalhatatlan áron, szerintem nonsens áron, konkrétan kétszeres áron, mint ahogy ma az Ionity-nél töltöttem, és egyébként majd ezt is bemásolom ide, a töltési költséget. Ennyit fizetek most az Ionity-nél, és persze otthon fel kellett tölteni az autót, de mivel hatalmas az akkumulátorcsomag is, ugye először rengeteg energiát el tud vinni, hogyha persze otthon tudja tölteni az ember, nyilván ezt oda kell tenni, de most ebben az esetben én otthon feltöltöttem, óriási mennyiségű energiát elvittem magammal, ezzel egyébként a költségeket is jelentősen csökkentve, mert otthon mondjuk 7000 pár száz forint feltölteni az autót, utána nyilvános töltőn 160 forintért nem kellett olyan sokat tölteni. Ez így egyébként ahhoz képest, hogy milyen átlagsebességgel utaztam, szerintem még a magasabb fogyasztással is egy vállalható összköltség. Nappal, tavaszi, akár nyári időben, forgalomban, ez inkább a 20 kWh eleje, szerintem 22 kWh környéke, most 25 lesz a teli átlag, úgyhogy gyakorlatilag már ilyen majdnem télies hideg van teste, nagyjából a fele az ilyen hidegebb időjárásban volt, de ez akkor is egy picit sok, de több egyére is akkor itt arra ki tudok térni, hogy az i3, a szedán az ehhez képest biztosan sokkal kevesebbet fog fogyasztani, tehát ha abból indulok ki, hogy az i4-es BMW egy tök hatékony autó, tök jól fogyaszt. Nem biztos, hogy egyébként annál sokkal kevesebbet fog fogyasztani, mert egy sokkal nagyobb aksi lesz benne, de tömegben sem lesz valószínűleg nagy különbség, mert az i4 is nagyon nehéz. A hajtáslánc az biztos, hogy hatékonyabb, azt hiszem ilyen 20%-ot mondanak az új Neue Klasse platformon használt hajtásra. Sőt, talán 40%-kal hatékonyabb maga a hajtás. Szóval, ha csak az i4-es fogyasztását fogja hozni, ami ennél azért jobb, már akkor is nagyjából az ilyen game over, game changer és hasonló kifejezésekkel szerintem egész nyugodtan lehet dobálózni, de az igazság, hogy itt is, ennél az autónál is. Tehát a game changer kifejezést még úgy is, hogy használtam az előző napokban az iX3-at, még úgy is túlzásnak gondoltam néhány órával ezelőttig, amíg nem mentem most vele így, mert úgy nem éreztem, hogy itt egy ilyen használatban ekkorát tud villantani, de ezzel a töltéssel... Bocsánat, még egyszer a navigáció. Szóval ekkora, vagy ilyen töltéssel ez
ez így más szint. És itt közelítünk, 500 méter van hátra. Teljesen kerek számok fognak kijönni, erre azért nem számítottam. 999.9 1000. Ott van az 1000 kilométer. 8 óra 29 percbe tellett. 14:55-kor indultam, 23 óra 24 perc, és megvan az 1000 kilométer. 25 kWh átlagfogyasztással, majdnem teljesen kerek 130 km/h átlagsebességgel, ugye ez csak az utazást, illetve a menet közbeni időt jelenti, de hát ez a 8,5 óra, ez egy nagyon jó idő szerintem. Na de most már hazamegyek, és holnap egy picit jobban kibontom ezeket a számokat, mert én azt gondolom, hogy sok tapasztalatot sikerült ezzel szerezni, én nagyon élveztem. Tényleg ez óriási élmény volt 1000 kilométert autózni ezzel az autóval, még hogyha nem is volt egy rövid út, vagy rövid szakasz. Ezt a kevesebb, mint 8 óra 30 percet, hogyha megpróbálunk kontextusba helyezni, szerintem viszonylag nehéz, hogyha nem utazik sokszor ilyesmi távot az ember, de most kíváncsiságból beírtam onnan a tegnapi kiinduló pontról, Törökbálintról, például Frankfurtot, vagy Wolfsburgot például, talán Wolfsburg van így, majdnem 1000 kilométerre a legközelebb így ehhez az 1000-es számhoz. Hát 10 óra alatti számokat nem nagyon lát az ember, és egy normál utazáson kifejezetten hajtani kell azért a tempót ahhoz, hogy 10 óra alatt mondjuk megcsináljon 1000 kilométert az ember. Nyilván német autópályán, bizonyos helyeken autózva simán kijöhet, de ugye itt például ezeken a Google Maps-es időkön, vagy ezekben nincsen benne a megállás, tehát ezek ugye nyersen ilyen idők, és hát 1000 kilométert azért tényleg nem tudom, hogy ki csinál meg megállás nélkül, de biztos, hogy nem ajánlott. Itt a töltésekkel együtt is közel 120 km/h átlagsebességet ki a töltésekkel együtt. És hogyha az ember elmegy egy hosszú útra, nézi a Trip Computert, az lehet, hogy kiír egy-egy autóban átlagsebességet, átlagfogyasztás mellett átlagsebességet, de abban ugyanúgy nincsenek benne a megállások. Itt ugye majdnem 130 km/h volt megállások nélkül, a megállásokkal átszámolva pedig talán 118 km/h, azt hiszem igen, így gyors fejszámolás alapján, ami egy szerintem elképesztően jó érték is. Ezt a 25-ös fogyasztást, ezt így érdemes nézni, és úgy is, hogy este már 4-5 fok volt, fűteni kellett, szóval egyáltalán nem nyári melegben, ez nyáron, vagy akár tavasszal is kicsit melegebb időjárásban még jobb lesz. Nyilván télen meg valamivel rosszabb, de az autónak nem rossz a hatékonysága. Nem csodálatosan jó, tehát még egyszer mondjuk egy Tesla Model Y ebben a kategóriában biztos, hogy tud kevesebbet fogyasztani, ez tuti, azért sokszor méregettem, most már újabb Model Y-okat is ennél tudnak kevesebbet fogyasztani, de hát a töltéssel és az akkumulátor mérettel elképesztően sokat kompenzál ez az autó. Most itt megy el mellettem pont. Ez egy Model 3 Performance volt ráadásul. Nem lehet ilyen utazási sebességet a Model Y-nál megcsinálni. Nyilván nem is ugyanannyiba kerülnek ezek az autók, tehát a Model Y induló ára az több mint 6 millió forinttal, vagy majdnem 6 millió forinttal alacsonyabb, és azért ott egy picit jobb a felszereltsége a Teslának, szóval érdemes ezeket mindig kontextusba helyezni, és nem is hiszem, hogy önmagában egy Teslahoz kell, egy Model Y-hoz mindenképpen hasonlítani az iX3-at, de ez az utazási képesség, ez új szint. Hát én azt hittem, amikor elhoztam ezt az autót, hogy a végén az lesz a konklúzió, hogy igen, elképesztően jó, nagyon jól tölt, de azért a fogyasztással és az egyéb járulékos költségekkel, amit egy ilyen nagyobb teljesítményű, talán nem überhatékony autóhoz, ott hiába a nagy akkumulátor, mégsem lesz ez új szint, és mégsem lesz ez egy olyan autó, ami abszolút értelemben tényleg egy új fejezetet nyit tulajdonképpen a villanyautózásban, legalábbis a hosszú távú utazásban a villanyautózást tekintve, de igen, tehát ez új fejezetet nyit, én erre nyugodtan azt merem mondani. Európában kapható autók ezt egyelőre vagy egyáltalán nem tudják, vagy egészen más árszinten, tehát egy új Porsche Taycan szintén nagyon jól tölt, egyébként szerintem nem fogyaszt kevesebbet a lapos Porsche Taycan, mint ez az autó, de hát árszintben duplája, jó konfigurációban, szerintem simán. Van például a Zeekr 7X, ugye a Geelynek egy ismert és nagyon jónak tűnő
hasonló méretű SUV-ja, pont ez a kategória. A Björn 25 perccel többet mért azzal az autóval 1000 kilométeres úton, és az a rekordere a Björn táblázatnak, az Zeekr 7X. Igaz, ott egy kicsit alacsonyabb a sebesség valószínűleg Norvégiában, viszont sokkal jobb a töltőhálózat, szóval nem tudom, hogy igazából ez az autó majd ott mit tud, majd meglátjuk, hogy a Björn milyen időt autózik vele, de az biztos, hogy egészen kiváló, és ilyen 5 perceken szerintem felesleges is vitatkozni akár ezt a táblázatot nézve, de annyira gyorsan tölt, és mellé annyira nagy az akkumulátora, hogy ez az első autó nekem egyértelműen, az első villanyautó, aminél tényleg úgy lehet utazni, hogy nem nézi az ember a százalékot, nem nézi a hatótávot. Hát lokális közlekedésben végképp nem. Hát városban 6-700 kilométert konkrétan lehet vele menni. Tehát városban ugyanannyira keveset fogyaszt, vagy majdnem ugyanannyira keveset fogyaszt, mint még egyszer egy Tesla Model Y vagy egy Model 3. Picit talán többet, de minimálisan. Lokális közlekedésben ennek az autónak a hatótávolsága az már tényleg nagyon-nagyon közel lesz egy mondjuk X3-as 20D-hez képest, és akkor a teljesítménye az igazából nem egy X3-as M-es változata, vagy M50-es változatát hozza, hanem igazából valószínűleg jobbat is, de papíron hasonlót. Érkezik ugye az i3 is, és hogyha ez tudja így, akkor az mennyire jó lesz. Hogyha az hoz majd tényleg egy ilyen Tesla Model 3 szintű hatékonyságot, egy ilyen 20-21 kWh-s átlagfogyasztást 130-140 környékén, az még magasabbra teszi ezt a lécet, és a BMW ezt összerakta, ez nincsen elspórolva sehol. A futómű tenni az autónál egy picit az én ízlésemnek lehetne puhább. Én ott még nem érzem azt a 100%-ot, az az egy elem, ahol ez így van. Szinte biztos vagyok benne, hogy az i3-nál ezen sokat fognak javítani. Az i3 ugye nem Debrecenben fog készülni, az iX3 viszont ott készül is. Mindig egy összetett téma Magyarországon. Az autógyártók, hozzákapcsolt támogatások, az összeszerelő üzelmi jelzők és ilyesmi. Ez mind-mind összetett téma, nem is szeretnék ebbe belemenni, mert nagyon-nagyon sok oldala van ezeknek is, nyilván nem csak a BMW kapcsán. Az összes itt Magyarországon lévő OEM kapcsán ez egy sokoldalú téma, amit nem szabad csak egy oldalról nézni, szerintem. De hogyha most mindent ezzel kapcsolatban félreteszek, ettől függetlenül én azért annak örülök, vagy szerintem ez egy jó pofa dolog, hogy a világ egyik legjobb, és szerintem nyugodtan mondhatjuk azt, hogy a világ egyik legjobb, és nagyon a top-top szinten lévő elektromos autója az itt készül Debrecenben. Ezzel viszont lezárnám ezt a videót, nagyon szépen köszönöm, hogyha megnéztétek ideig, köszönöm az importőrnek is a lehetőséget, és jövő héten a következő részben találkozunk. Sziasztok!